Milyen esküvői fotós trendek várhatóak 2019-ben? Lesz-e valamilyen változás a tavalyi évhez képest? Mindenképpen az a cél, hogy a pár elvárásainak valamilyen mértékig megfeleljünk, azaz a végén ők olyan anyagot kapjanak, aminek örülnek, és amit mondjuk 5-6 év múlva megnézve is azt mondják, hogy ezt szerettük volna. Az emberek mostanság egyre inkább keresik a kontrasztosabb képeket, az intenzívebb vizualitású képeket. Mondhatni, hogy ilyen regényesebb stílusnak is lehetne nevezni talán. Én magam részéről inkább ezt képviselem. Melyek lesznek egy 2019-es esküvői album elengedhetetlen elemei? 2019-ben is én úgy látom, hogy ahogy a korábbi években szintén meg kell csinálni úgymond kötelező képeket. Tehát ugye ez az esküvő azért ez egy viszonylag fixen leszabályozott esemény sorozat. Meg kell csinálni a párról a beállított képeket, meg kell csinálni a csoportképeket. Maga a szertartásoknak a megörökítése az mindenképpen benne lesz. Itt van egy bizonyos szabadsága a fotósnak, de annyira nem tud mozogni, úgymond nem tudja változtatni a stílust. Gyakorlatilag a gratulációk szintén meg kellenek, hogy legyenek. Ahol nagyobb fokú szabadságot kapunk, az a kreatív fotózás. Én azt képviselem, hogy amennyire lehet természetes képeket készítsünk. A kreatív fotózásnál ez abban mutatkozik meg, hogy nem annyira szeretem beállítani a párokat, a pózokat. Persze, hogy van egy bizonyos határ, amin belül ugye mozogniuk kell, de inkább ez a riportfotószerű irány, ami nekem fekszik. Ezt pároktól is kaptam visszajelzésként, hogy jól elkapom a pillanatokat. Én azt gondolom, hogy nincs olyan, hogy elengedhetetlen kelléke egy esküvői fotónak vagy esküvői fotózásnak. Minden azon múlik, hogy mi az, ami abba a stílusba belefér, amit a fotós és a pár úgymond képvisel. Az nagyon fontos, hogy egy pár akkor válasszon ki egy esküvői fotóst, hogyha mind a stílusa, mind pedig a személyisége úgymond passzol. Mennyibe kerül nálad egy esküvői fotózás, és a pár általában előtte vagy utána fizet? Én azt mondom, hogy az esküvői fotózásnak úgymond az első lépése ugye egy szerződésnek is, hogy véglegesítjük a dátumot. Ezt akkor tudom megtenni, hogyha befizetnek egy foglalót. Ez a foglaló többnyire 20-25%-a szokott lenni a végösszegnek. Ezzel én azt vállalom, hogyha ezt megkaptam, akkor arra az időpontra nem szervezek másik fotózást. Az, hogy az árak hogy alakulnak, az nagyon függ attól, hogy mi az elvárás. Egy kisebb esküvőnél logikusan olcsóbb tud lenni a tarifa, míg egy nagyobb, hosszabb esküvőnél ez drágább, csak hogy beszéljünk árakról is, akár 180-200 ezer forinttól indul, és akár 400 ezer forintig is fölmehet, attól függően, hogy egy fotós, két fotós van, hány órát kell a helyszínen rendelkezésre állni, hány órát kell fotózni. Mennyivel az esküvő előtt célszerű fotóst választani és lebeszélni az időpontot, hogy nagy valószínűséggel legyen kapacitása a fotósnak? Hát azt mondom, hogy minél hamarabb célszerű lefoglalni egy fotóst, csak akkor, hogyha biztosak vagyunk benne, viszont akkor nem érdemes tétovázni. Általában engem olyan fél és másfél évvel előre szoktak a párok lefoglalni. Úgymond még egy másfél évvel az esküvő dátuma előtt észbe kap, és elkezd keresgélni szolgáltatók között, sokkal több szolgáltatóból tud választani. Hogyan zajlik nálad egy esküvői fotózás? Ki dönt a beállításokról? A megállapodott időpont előtt többnyire egy fél-háromnegyed órával azért oda szoktam érni a helyszínre. Ez azért is nagyon fontos, mert ugye bemutatkozom a szülőknek, a családnak, tehát ők is tudják, hogy ki ez az ember, aki majd itt úgymond az intim szférájukba azért valamilyen mértékig bekerül. A fotózás legelején megtörténnek, elkészülnek a hangulatképek ruháról, a helyszínről, a készülődésről. Ez úgymond ilyen riportfotó jellegű dolog. Ekkor még a párt se zavarom annyira, mert megvan a dolguk, öltözködnek, készülődnek, és nem azzal törődnek, hogy ott van valaki és kattingat. Nem szeretem nagyon befolyásolni az eseményeket, tehát történjen minden úgy, ahogy amúgy történne, mintha nem lennék ott. Viszont azt szoktam kérni, hogy az olyan szükségtelen kellékeket, úgymond kellékeket, mint mondjuk reklámszatyrok, stb., amiben az emberek
hozzák a cuccokat. Ezt pakoljuk el a készülődés helyszínéről. Ez az elkészült képanyagon nagyon sokat javít. Megtörténnek az öltözködésről is a képek, és utána szokott jönni a kreatív fotózás, amit ugye sokan beállított fotózásnak neveznek. Itt gyakorlatilag bármilyen kreatív ötletet be lehet vetni, ha a párnak vannak elvárásai, vannak ötletei, itt szeretnének fotózkodni, ott szeretnének fotózkodni, ez látszódjon, szeretnék hozni a házi kedvencet. Körülbelül egy 20 perc szokott eltelni azzal, hogy úgymond alkalmazkodjanak a szituációhoz, megszokják ezt a helyzetet, és elkezdjenek fesztelenül viselkedni. Igazából ekkor tudunk elkezdeni dolgozni. Többnyire ez egy-másfél órát szokott igénybe venni, illetve ideális esetben egy esküvőnél ekkor mondom azt, hogy kellő mennyiségű és kellő minőségű kreatív fotó készülhet. Azt mindenképpen jónak tartom és szoktam ajánlani a pároknak, hogy az esküvő előtt egy néhány hónappal, 3-4 héttel legkésőbb legyen egy jegyes fotózás. Ennek nagyon nagy jelentősége lehet olyan pároknál, akik mondjuk alapból nem szeretik, hogyha fotózzák őket, mert egy ilyen egyórás jegyes fotózáson gyakorlatilag meg lehet találni azt az összhangot, úgymond meg lehet szokni azt a szituációt, hogy fotózzák őket, és akkor az esküvőn már nem lesz ez olyan új. Az előbb érintőlegesen már szó esett az utómunkáról. Mennyi idő szükséges a végleges munka átadásához? Gyakorlatilag, amikor az esküvő után először megnézem a képeket, akkor történik egy nagyon gyors leválogatás, aminek a végeredménye az, hogy egy 30-40-50 képet megkapnak. Gyakorlatilag az utómunka során már megkapják a képek azokat a szűrőket, azt a vizuális világot, amiben a teljes sorozatot is el fogom majd készíteni. Mi a legjellemzőbb vonása a munkáidnak? Miről ismerhető meg egy Juhász Bence esküvői fotó? Pároktól szoktam azt a visszajelzést kapni, hogy nem érződik az, hogy ott vagyok a helyszínen, nem érződik az, hogy ott ugrabugrál egy fotós az esküvőn. Én úgy fogalmaznám meg a stílusomat, hogy leginkább a nevezzük regényesnek azt a stílust, amit képviselek, ami közel áll hozzám. Ez azt jelenti, hogy semmi esetre sem a nagyon-nagyon színes, nagyon-nagyon élénk színű fotók, hanem inkább sötétebb tónusok, erősebb kontraszt és finomabb színezet jellemzi ezeket a képeket. Honnan gyűjtesz inspirációt a munkáidhoz? Hát gyakorlatilag bárhonnan. Természetesen az ember folyamatosan nézi az Instagramot, külföldi fotósok munkáit, külföldi fotósok oldalait, vannak különböző gyűjtő oldalak, amik szintén jó inspirációt is mutatnak. És hát leginkább ott az adott helyszínen, az esküvő során én azt mondanám, hogy a párból inspirálódok, abból a környezetből, amit ott ők biztosítottak számomra, és abból a két ember személyiségéből, illetve a vendégek személyiségéből inspirálódok. Én jónak tartom azt, hogyha egy fotósorozaton megjelenik úgymond a riportalanyoknak, vagy a fotóalanyoknak a személyisége. És szerintem ettől lesz egyedi, és ettől lesz személyes egy esküvői sorozat, hogy az tényleg róluk szól, nem pedig standard, bevett módon fogalmazza meg az esküvő történetét. Mi volt az eddigi legkülönlegesebb helyszín, ahol esküvői fotót készítettél? Valahol Miskolc környékén van egy bányató, és ez az a helyszín, ami a leginkább közel állt hozzám, mind vizualitásában, mind színeiben, különben a Juhász Bence fotóz oldalnak és márkának az egyik általam a leggyakrabban használt promóképe ez a kép. És végül az utolsó kérdésünk, hogy milyen tanácsot adnál az ifjú párnak az esküvői fotós kiválasztásához? A legfontosabb tanácsom az, hogy próbáljanak meg mindinkább önmaguk lenni az esküvő során. Ne azzal foglalkozzanak, hogy minden takra menjen, erre ott van a ceremóniamester, erre ott vannak a szolgáltatók. Ne próbáljanak magukra kényszeríteni olyan megoldásokat, ami nem belőlük jön. Így lesz természetes az egész, így szól majd róluk. És hát mindenképp esküvői fotós
kiválasztását és az összes szolgáltató kiválasztását kezdjék meg időben, szerintem másfél-egy évvel az esküvő előtt még éppen, hogy nincsenek elkésve. Ha nem olyan fotóst és nem olyan szolgáltatókat választanak, akikkel megvan az összhang, akkor én eddig úgy tapasztaltam, hogy ez a munkán, ez a végeredményen is meglátszik. Úgyhogy azt javaslom, hogy olyan emberekkel dolgozzanak együtt, akikkel úgymond szimbiózisban tudnak élni. Persze ez pici túlzás, de azért értjük, hogy miről van szó.